Kenny, jelentitek! Megvan! Jó! Gyömlik a szájába! Kenyérrel megtörli. Te is veszed, Marci. Azért ezt meg kell nézni, ott a feje. Vagy így néz ki Henny utána. Még megy. Ezt megmutatja, ugye? Nincs benne. Nincs benne. Bazeg. Hát így már vissza. Egy szakon benne. De jó ég. Na, utána álltam, És ott a segge.